Nem jöhet, ugye? Jó, az... Nem jöhet. Csúnya vagy, baba, azt Ugye ez csúnya, ez ugye, ez egy Judy majom. azt mondta, baba, csúnya. Azt mondta baba, hogy csúnya, jó, akkor az csúnya, jó. Akkor csak Annácska, hát az is elég csúnya. Az is. Na most aztán ketten a babával, hú, hogy jönnek. Csak rövid a hinta, vagy ami a csúszda. Most, baba. Jó, hogy vigyázz a husikám. Nem lehetne a lába, hogy befele, úgy nem jó, ugye? Na, hát gyere le gyorsan. Visszaadlak a Annácskának, én majd odadom neked. Jaj! Bejön kapaszkodott. Belét kapaszkodott, ugye? Az a csúnya, hogy belét kapaszkodott, látod? 1, 2, 3, 4, kopasz barát, hova mész? Na, hogyan megy tovább? Nem megyek én messzire. Most fájlalt. Visszaadja mama neked, jó? Lejjebb te, Husikám, akkor tud jönni, mert akkor fejre esik, tudod? Fettesd le szépen, és akkor úgy csúszik. Ide rátesz a lába, jó, lógjon le ide, úgy. Így, na várjál, megmutatja mama, így. Mozdítsd meg, és akkor már jön is. Bukva, így nézd, megmutatja mama, hogy nézed, engedd el. Így, nézd, látod? Így szépen lemér, látod? Na te is úgy, jó, te is úgy, igen, te is úgy, na. Hát úgy mindjárt fejre áll. Már megint fejre állt, ugye? Na. Csúnya baba. Csúnya baba nem akar csuszkálni, ugye? Ó! Csúnya baba. Csúnya baba már megint, csúnya. Dáda baba. Bi. Csúnya baba. Apa, csúnya baba, nem oda csúszani. akar csuszkálni, az a csúnya, lustákodik. Annácskám, ugye? Lustákodik a baba, ugye? Most hát nem akar lecsücsülni, meg nézd, mama elindítja. Most szépen csúszott, látod? Na. Most. Csúnya baba, nem oda leülni. Apa, csúnya baba, nem oda leülni. Nem akar leülni az a csúnya baba, ugye? Tegye ide. Ha neki ülj le, csücsülj te is oda, és akkor úgy elindítod, jó? Elmaradt a baba, látod? A hátad mögött elmaradt, látod?